Pápa is azt tapasztaljuk, és azt látjuk, hogy erre a feladatra is, erre a szolgálatra is figyelmet fordítunk, és a mai találkozónak is az egyik célja, hogy egyrészt elismerjük ezt a tevékenységet, másrészt egymást bátorítsuk. Egymást bátorítsuk, akkor, hogy továbbra is hűségesen és örömmel teljesítsük ezt a szolgálatot. Őisten megadta a szükséges adományokat, adottságokat, képességet, hogy ilyen élet és ilyen formában is szolgálatot Isten dicsőségére, akkor örömmel vállaljuk ezt és teljesítsük is sokak örömével és sokak működésével. Én most így megálljunk, és kérem majd Dombnyelván, hogy jöjjön és folytassa a konferálást, pedig majd a program, a műsor végén, végén már talán kiértékelő szót fogok majd mondani, hogy szoktam, azzal fogjuk majd befejezni a tervezet. Mindenkinek köszönöm, hogy eljöttek, és kívánok azt, hogy a mai együttményt legyen egy méltó előkészületen volna a szépen megre, és szó
se ne čakam hod, po interpretaciji odnese, kriviti si Jesu Hristi, si okresa nima se vana, ima, ima čite na pater, mi posa, čite sa uzemi. Kada te zika vodnila po jednu duš, kriviti si Jesu Hristi, piše se vana. Thank you.
Köszönöm.
Thank you.
Mivel fognak előadni a Hűvözlé Mária és Évi Szűzvirág. Örnyázatból Sinteus Szépán Miré és Zsolt Orosz Zoltán. Szeretek a testet, Kordogén Szabélye, készítődik a Székenyi Hűvös.
Thank you.
egyik találkozó az egyház zenei művekünkkel találkozott és szólt hozzájuk, mégpedig a Musicam Sacra kezdető instrukció 50-et a megjelenésére hívjuk az alkalmával, tehát egy olyan dokumentumról van szó, amely többek között az egyház zenéről szól, akkor a következőnek volt a szentély. És azt hiszem, hogy ez érdemes megfontolnunk nekünk is, akik valamilyen módon foglalkozunk az egyház zenével, és az egyház zenén keresztül, és ennek művelése által a liturgiáit is egészen másképp próbáljuk, hiszen közelről, közvetlenül is a szentség jelében próbáljuk átélni, és másokat is segíteni abban, hogy ezt így átélni. Tehát a Szent Atya következőket mondotta. Az egyházi zene és a liturgikus ének kapcsán az egyháznak kettős küldetése. Egyrészt meg kell őriznie és fel kell használni a múlt gazdag és sokszínű örökségét. Kiegyensúlyozottan alkalmazva azt a jelenben, és elkerülve a nosztalgikus vagy archeológikus szemléket veszélye. Tehát őrizni és felhasználni a múlt gazdag sokszínű örökségét. Másrészt szükség van arra, hogy az egyházi zenét és a liturgikus éneket teljes mértékben beilleszünk a jelenlegi művészeti és zenei jellegzetbe. Testesítsék meg és fordítsák Isten szavát énekekre, hangoknak és harmóniákra, amelyek megindítják hordásaink szívét. Egyben teremtsenek megfelelő érzelmi környezetet ahhoz, hogy készségessé váljunk a hitre, és a környezet ösztönözze a befogadás és a teljes részvétel az ünnepek misztériumában. Tetszik nekem ez a gondolat, teremtsünk megfelelő környezetet ahhoz, hogy készségessé váljunk a hitre. Azaz az egyházi zene, amely gazdagítja a liturgiát, az már alkalmassá tesz bennünket, tehet bennünket arra, hogy még nagyobb vágyakozásra, még nagyobb nyitottságra fogadjunk be Isten üzenetét a véleményre. És hogyha csak ezeket a szavakat követjük, és Szent Atyának ezt a buzdítását, tanítását adjuk szemünk előtt, akkor látjuk azt, hogy nem is olyan kicsi az a feladat, ugyanakkor a felelősség is, amely reált háló, akkor, amikor az egyházi zene művelését felvállaljuk, és ilyen téren és ilyen formában is részt veszünk, részt vállalunk, aktív részt, a túlzás participáció, szoktuk ezt mondani, de aktívan részt veszünk a liturgiában és az egyház életében. És ezeknek értelmében én csak egy néhány gondolatot annak kapcsán, amit ma végig tudtunk követni. Nagyon örülünk annak, és örülhetünk annak, hogy a kórusok sorjában ott vannak a gyermekek. Ott vannak a gyermekek, csodálatos szép kaprunkkal. A kórusvezetők jobban tudják, hogy mindjárt őket összeharmonizálni. Ugye talán több időt és munkát, mint a felnőttek érte, nagyon fontos, hogy ők itt vannak. És nagyon fontos, hogy ők is beállnak el a sorba, és én akkor, amikor ezt a szót, ezt a kifejezést használtam ebben az évben is, hogy az egyházi ének
meg, akkor azt hiszem, hogy láthattuk ezt az igényességet, ezt a megtapasztaltatok, ezt az igényességet azoknál a gyermekeknél, akik oly szépen énekeltek a mai éneket a Székesfehérvárban. Ugye a belső igényesség, amely tulajdonképpen arról szól, hogy amit elmondunk, kimondunk, kiénekelünk magunkból, az nem egy közönséges való, hanem az maga Isten dicséret. Ez most a gyermekeknek ugye, hogy amikor én is nálunk, akkor egy más hullámkörtünk a liturgiában. Hát az egyházi ének is az egy egészen más ének, ugye nem egy szám. Nem egy dal, hanem Isten dicsőítése, szent élet. És ilyen értelemben, hogy nekünk felnőtteknek ugye felelősségünk van irántuk is, velük szemben is, a gyerekekkel szemben is, hogy ebben az igényes fejlődésben, alakulásban próbáljuk őket egyre inkább előre vinni, olyannyira, hogy egyházi kórusban való jelenlét az ne legyen csupán csak egy szereplés. Én óvakodom attól, hogy használ ezt a kifejezést, hogy ma felépítettem a kórus. Nem felépítésről van szó, hanem arról, hogy énekeljük Isten dicsőség, dicsőítésünk. Szent énekünkkel dicsőítjük az Urat. Ilyen igényesség, és az akár fiataloknál, vagy felnőtteknél, ne felejtsük el, ez nem, soha nem lehet csak szerelmes. Következik egy olyan időszak majd az Adventben, amikor talán felkérések érkeznek, hogy vegyünk részt ilyen olyan rendezvényeknél, amikor az Advent, a karácsony hangulatot próbáljuk, és örömmel próbáljuk megosztani énekünkkel. Hát ilyenkor sem lehet az egyházi ének csak egy felélés, hanem már evangelizál. Azon, amit énekünk, ahogyan átjárnak az ének, ahogyan azt átérezzük és tovább sugározunk, a hitnek a fényét adjuk tovább. Nagy feladat, nagy kihívás. Azután a kórus vezetőkhöz is egy pár szót. Nagyon tudom értékelni azoknak a munkáját és kitartó munkáját, akik vállalják és magukkal szemben is igénylik azt, hogy maguk köré gyűjtsenek egy kórus és foglalkoznak és törődjenek azzal, hogy az alakuljon, fejlődjön. Nem mindig könnyű ez, főleg a mai világban, ahol egyre nehezebb motiválni az embereket. Ugye nagyon lefoglaltak, elfoglaltak a mai emberek, és egy kórushoz való tartozás az egyrészt időbeteg, amit nehéz a mai embernek megtalálnia, vagy úgy beosztani a mindenrendűsöt, másrészt pedig munkát jelent. Hiszen a legtöbben nem ugye profi módon végzi ezt a szolgálatot, hanem mondjam, amatőr módon. És ezért kell dolgozni azért, hogy ugye csiszolgassuk magunkat, és ugye a harmónia megszülessen. Ezért nagyon kell értékelni a kórus vezetőknek a munkáját. És ezt még egyszer kihangsúlyozom, hogy én is értékelem és köszönöm is nekik ezt a hozzáállást, mert ők egyrészt, hogy nagyon vonzóvá kell tegyék a kórusnak az életét, hiszen ez is már egy közösség és egy közösség.
közösségi építés, a kórus az is bizonyos értelemben véve egy család, hiszen közösen dolgozik azért, hogy a szép eredmény megszülessen. De ugyanakkor nevelés is olyan értelemben, hogy ha már az imént említettem azt, hogy a kórusnak van egy ilyen evangelizációs szerepe, akkor igazodnunk kell ahhoz, amit az egyház elég állít azért, hogy ez az igehirdetés, ez az hithirdetés, ez megfelelne az egyház akaratának. És itt gondolok a liturgikus nevelésre. Ugye minden karvezetőnek, kántornak, karlatnak otthon kell lennie a liturgiának. És erre kérem, hogy a továbbiakban is fordítsunk figyelmet, hogy a megfelelő időkben, a megfelelő énekekkel tudjunk hozzájárulni a liturgia szép étetéséhez. Olyan gazdag és olyan szép az egyházi év, minden szakasza saját hangulatával és gazdagságával tudja megszólítani az énekek keresztül. Hívőket, vagy a legjobbőket. Gondoljunk itt csak arra, hogy milyen szép énekeink vannak, amelyek megérintik lelkünket, Máriaként, vagy akár a holnapi ünnepre gondolva, vagy egyéb ünnepeinkre, amelyek az éneken keresztül is kifejezik a megváltásnak a titkát, örömét, és mindenkire kiálló hatásait és gyümölcseit. Ugye tudjuk ezekkel úgymond járni, ezzel a gazdagsággal, és ezért ugye figyeljük mindig a liturgiai, liturgikus előírásokra, ahol vannak az egyházi zenére, az egyházi zene úgymond részeire vonatkozó előírások is, illetve normák, hogyha ezt a kifejezést akarjuk használni. Azért, hogy az egyházi zene művelése által is megmaradunk a liturgikus fegyelemben. Ugye, és amikor azt mondom, hogy a liturgikus fegyelem, akkor arra gondolok, hogy részletet legyen az ének, a liturgikus ének a Szent Liturgiának. Ez így van, hogy szépen elképzelve, elgondolva, kiépítve, évszázadok kellettek ahhoz, hogy ez szépen kialakuljon a Szent Liturgiának, hát ezt így próbáljuk átélni, művelni, és azután másokat is bevonni meg a liturgiában a mi hozzájárulásunk. Tehát itt is beszélhetünk arról, hogy a kórusvezetőknek, kántornak, harmadoknak felelősségnek a milyen szempontból is tudjuk nem csak szépen énekelni, hanem énekünkkel hitre vezetni, és ugyanakkor nevelni is azt a közösséget, amelyhez tartozunk, illetve amelyben szolgálatot teljesítünk. És akkor nem utolsó sorban, ez egy utolsó gondolat, ott van a nyitottság. Jó volt látni, hogy ebben az évben is, hogy nem zárkózunk el az ismeretlenben. És amit a Szent Atya is mondott, hogy ugye ápolnunk kell, és őriznünk kell a múlt gazdag örökségét, de ugyanakkor ugye alkalmazni kell azt a jelenet, tehát nyitottak kell lennünk, és ezt én úgy fejeztem ki, az egyház zenei gazdag legyenlőjére. Tudjuk, hogy olyan sok és variált, gazdag, ugye zenei örökségről, egyház zenei örökségről beszélhetünk,
magyar népre jellemző, katolikus, egy magyar katolikus, úgymond hagyományra jellemző egyházszemélyi betétenébe is, ugye ne felejtsük el, és próbáljuk megismerni, minél jobban lehet, minél többet megtenni ebből. Én még egyszer szeretném köszönni, megköszönni mindenkinek a hozzájárulását is. Tényleg örülök annak, hogy megvan ez a nyitottság továbbra is, és próbáljuk komolyan venni ezt a szolgálatot, és így sikerül is nagyon sokszor szépíteni egyházközségeinkben ezeket a momentumokat, amelyek a Szent Liturgiában mindig el csúcsfordulnak vallásos életünkben. Én biztos vagyok, hogy ezt nem tudnám felvédni, hogy mennyi sok elkülönbség jelent. És nem is azzal fontos, hogy tudjuk, hogy mi eredményez ez. De azt azért mindenki tudhatja, hogy egy nagyon értékes szolgálat, és hogy biztos, hogy megérjük ott a lelkeket, ahol sokszor nem is sejtjük, hogy lehetséges lesz. És biztos, hogy elindul sok emberben, sok telebarátban, embertestületben, olyan folyamatokat a lelki megújulás terén, amelyeket talán nem is sejtünk, vagy nem is tudjuk eléggé értékelni. És miután mielőtt átadnám az emléktapokat, egy zsoltárt szeretném befejezni a gondolataimat. Ez legyen egésznek az összefoglalás és a változtatás a jövő felé. 95. zsoltár. Gyermek szegény tartozóknak. Újjongjatok ütlők szikláját. Dicsőítő éneket égetek színe elé. Magasztaljátok hangosan zsoltár éneket. Mert nagy Isten az Úr, fölség és király minden Isten. Kezében vannak a föld mélysége és övé a hegyek csúcsa. Övé a tenger, ő hajtottak, övé a föld kezeken. Gyertek, boruljatok le, és imádjátok. Hajtsatok térdet az Úr előtt, aki teremtett minket, mert ő a mi Istenünk, mi pedig legelőjebb népben, és kezének bizonyjátok. Össze mondjuk ezt, sikorulni, ahol kiégni, mondom, látványból szárkára, és ugye láttál császnál, Această masă slujire pentru
Yeah.